Sziasztok! Én Adri vagyok, és a mai videóban a Back to School, azaz vissza a suliba videót fogom nektek megcsinálni. Ennek 3 része lesz. Bemutatom, hogy nekem mit vettünk. Bemutatta Kinga, hogy neki mit vettünk, és a Kevinnek pedig én mutatom be, mert megkért, hogy én mutassam be. De hát akkor kezdjük is az enyémmel. Először megmutatom, hogy milyen csomagoló papírt vettünk a füzeteknek. Van ilyen egész tekercs, mert a Kingáékról is itt van. Akkor egy ilyen szép pillangós. Most ha hallottátok, hogy köhög valaki, az a Kinga volt. Egy ilyen bagyos, mert imádom az ilyen bagyokat. És egy ilyen katifás, mert szerintem tök aranyos. Nekem ezek a csomagoló papírjaim. Akkor jöjjenek az ilyen egyéb dolgok, egy ilyen ragasztó, rajzra, ecsetes tárrajzra, benne van egy radír rajzra, itt van, ami még tavalyról maradt meg. Benne van egy festék, amiben van egy 3-as ecset. Egy ilyen vonalzót kaptunk ajándékba. Vettünk hegyet, ilyen töltött ceruzába. Vettünk tájékoztató borítót, ami ilyen szép lila. Úgy látszik, mintha kék lenne, de nem az. És ilyen belül. Vettünk 3 darab ecsetet, egy 10-eset, egy 6-osat és egy 8-asat. Ez a 8-as, ez itthon volt, mert elfelejtettünk egy 8-as venni nekem. Csak a Kevinnek vettünk 8-as ecsetet. És amit megláttam, és egyből tudtam, hogy nekem kell, az ez a rajzmappa. Annyira cuki, ilyen cupcake-es. Belőle tettünk rajzlapot, mivel hogy az is fog kelleni ilyen félfamentes, meg famentesnek. És a belső is annyira jól néz ki, hogy azt. És nekem ez, amikor megláttam, egyből tudtam, hogy nekem ez kell. A hátulja pedig ilyen. Még egy dolog, aztán jöhet a táska. 30 darab vinyettát vettünk darabra. Ez ilyen kiskutyás, kis cicás. Ez is kutyás cicás. És ugye a kimaradhatatlan bagyos. Ennyi lett volna, ez még nem a táskámban van. De most jöjjön a táskám, hiszen abból is újat vettünk. Lehet, hogy egy kicsit már láttátok, de igazából így néz ki. Ilyen hosszúkás, nem ilyen széles, és teljesen belefér a cuccom. Itt a hátulján van egy kis cipzár, amiben maximum ezt a kulcsot fogom tudni belerakni. Most már veszem az ölembe,
és tök is jó, ilyen virágos. Csak kicsit nagy. Itt van egy kisebb zseb, nem tudom mennyire látjátok, hogy itt egy cipzár. Ez ilyen részletes, ide fogom tenni az uzsonnát, és a faragom is ott van. Amilyen egyszerű mappettartós faragó. Hát akkor most jön a becsék, két részre el van osztva. Egyik részben fenne van egy derékszögű vonalzó, 3 darab írólap, egy szótárfüzet és egy jegyzetfüzet, aminek a hátulja ilyen. Most átakarom a címkét. Benne van az első részben még a tolltartóm, azt majd megmutatom. És még a füzetek is benne vannak, amiből elég sok van, mivel nem spirált vettünk, mert tavaly az volt, de nagyon rosszak voltak. És mindegyik ilyen viktóriás füzet, és ilyen vonalas, amiből vettünk 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 darabból. Tehát van 15 darab ilyen Victoria vonalas füzet. Aztán van 4 darab szintén viktóriás négyzetrácos füzet. Aztán van szintén 4 darab viktóriás sima füzet. És ennyi lett volna a füzetek, most pedig jöjjön, ami a tolltartómban van. Amit látjátok, a tolltartóm ilyen kockás. Itt van benne az órarendem, ami még nem tudom, hogy mi, tehát majd fölírom rá. Itt van egy kis cipzáros rész, és itt van egy nagyobb cipzáros rész. Közben elpakolok. És akkor lássuk is, hogy mi van benne. Itt van ugye az órarendem, és abba a kisebb zsebbe, ami itt van, abba van 2 darab HB-s 05-ös Rötlinghegy. Van benne egy közö, egy mapedes, van meg benne ilyen öntapadós oldalkijelölő, van benne közőhegy, és van benne még egy HB-s 05-ös Rötlinghegy, ami még tavalyról maradt meg, és van benne egy szerencsehozó kis maci, mivel én már előre gondoskodtam róla. Amit Kingától kaptam. Neki is van egy ugyanilyen, csak neki fehérben van, ugye? Igen. Csak közben itt mellettem, a Kevin meg itt mellettem. Igen. Visszateszem, és akkor jöjjön ez a nagyobbik rész, amiben szintén van egy ugyanilyen ragasztó. Van egy szögmérő, 2 darab stabilótól,
egy darab ilyen nyuszifejes toll, ami tavalyról maradt, 4 darab szövegkiemelő, egy narancssárga, ami nem újdonság, egy kék, ami szintén nem újdonság, egy rózsaszín, ami szintén nem újdonság, és egy zöld, ami újdonság, mivel tavaly nem volt zöldem. Van benne egy radír, van benne 3 darab toll, ami tavalyról maradt meg, csak mivel piros tollat nem vettünk, ezért meghagytam. Piros, zöld és fekete. Van benne egy stabiló lila toll, ami szintén tavalyról maradt meg. Természetben ezzel írtam. Van benne egy vonalzó, ami már 2 éve megvan. Van benne egy rotling, amihez kellett az annyi rotlinghegy, és tök jól néz ki a lila. Akkor van benne 3 darab grafitceruza, egyik pöttyös és a másik 2 cicás. Van benne még egy stabilótól. Van benne ilyen töltőhegyes toll, vagy ceruza, és van benne még egy, ez tavalyi, és ez pedig új. Tehát ennyi lett volna az, ami a tolltartómban van. Úgyhogy, hogyha van valami ötlet, hogyha láttatok valamit, amit ti nem vettétek meg, de mégis kell, akkor irány a bolt, még van lehetőség. Tehát ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Sziasztok!